Lényegtelen, ismét egy technika ördöge nyalta ki a segged. Folytassuk benn vagy még Estópiában? Persze, most már nem lépek ki vele múltkor, csak azt hittem, hogy megszakadt az egész net, de nem, csak a Skype szaragszik. Tudod, hogy el is Ferinével jött fel, nem is úgy vagyok. Igen, igen. Ott ezt nézem én is, hogy vágom is ezt. Mehet tovább? Jaj, aha, persze, hát mehet. Hogy nem. És mit már anyát mondom. Kussolsz. Mióta javítottuk meg a hibádat? Nem tudom, emlékszem. Kimaradnak dolgok. De nézd meg, hogy milyen színűek már, és levittük az egészet. És ezért... Miért? De ez azért van, mert Erik iránti közös és mély gyűlöletünk összehoz minket. Igen, minket sok minden összehoz, de ez leginkább. Igen, tehát hogy az, hogy Eriknek a kurva anyját, az teljesen univerzális. Hoppá. Fogadod a nekem? Leraknál egyszer jó helyre azt a szart? Nem akartam lerakni, mert ott lett volna egy hely neked, de persze ilyenkor nem veszed észre, csak amikor én is odaraknám. Mi van csináltál? Kussolsz, meg van tervezve. Meg van tervezve, hogy el akarod részletesen elbaszni. Mondtam én, hogy mi van megtervezve? Nem, kész. Nézd, milyen csodálatosan megy. Mit csinálsz ott egy már? Hülye fasz, megoldottam. Gratulálok, balfasz kapitány. Ez direkt így volt. Kurva anyád volt direkt. Jó, ezt ide. Én annyira félek amúgy Eristől. Hogy én Christian-től jobban fosok, amúgy ezt meg kell vallanom. Ja, hát persze Christian az még ijesztő. És én azt nevettem, hogy V miért nézi. Pont ezt akartam mondani, hogy lehet, hogy várod nézni, meg Christian megfenyegette életveszélyesen. Ebben a másodpercben akartam ezt mondani, és akkor erre megkérdeztem, hogy miért néz. De mit mondhatott neki, hogy ki hord még egy Eriket, vagy mi a szart? Elcsöndesedtél Feri, jól vagy? Ne, bassz meg. Ó, bassza meg. És ismét. Oké, ez egy döcögős adás. Elnézést érte ezúton is. Közben itt mik történnek? Mi a lófasz? Ejjjj. Nem jó ez így, nem jó ez így. A malőrrel továbbra is csak, hát elnézést tudok kérni. Sajnos Feri internet szolgáltatója, hát finoman szólva is egy rakás szarnak tűnik, főleg vihar idején. Nos, hát Feri elhagyta a Skype csodás intézményét, amit látom szinte véglegesen, legalábbis jelenleg. V csak írnod kellett, úgy érzem.
Oké, csapó 2. Illetve csapó nagyjából 481. Na, Feri. Na, Wow. Téfos? most már a böngészőt, így már nem lesz probléma. Így nyilván ez annyi energiát takarít meg, majd Kenya egy évig használhat majd. Befogad a pofát? Lényegtelen. Bemaradtál Estópiában? Persze, persze. Jó van, azért mondom. Na, akkor lép vissza, és szólj, ha mehet, mert pauz Akkor van. itt vagyok, már rég megvan. Mehet? Itt már készen vagyok az indulásra. Mehet? Persze. Azt a buzi pirosat suvasz be alulra. Az oda nem fér be. De befér, az kurvá... Nem. Te... Hülye buzi pöcs. Tudod, hogy az nem fér be oda. Persze tudom, de legalább le tudlak baszni. Ostoba vagy. Te meg Erik. Én most nem látom a chatet, nem látom a Skype-ot, de nem fog kidobálni a hívás állandó. Ezt honnan tudod ilyen pontosan? Mert én biztos vagyok benne. Tehát valószínűleg 4 perc múlva ki fog baszni, legyen 3,5. Csak azt mondta, hogy máskor is csináltuk ezt, hogy itt terjesztünk, és közben ment a Skype. És meg a De közben nem ment a live. Gondolom a neted is stressz alatt van. Mi a lófasz? Úristen, egy új szintet értünk el. Mit szólna, ha kifinganánk, ami elég, hát, közeli eseménynek tűnik. És akkor egy, Közben túl gyakorlatilag. és akkor egy Mario Ice-t megpróbálnánk. Igen, Mario Ice, azt én is szeretném. Amiben teljesen szarok vagyunk. Ugye azért, hogy abban külön-külön is szarok vagyunk. Ebben szerintem külön-külön mind a ketten mérföldekkel jobbak vagyunk, mint ez. Mario ezben rettenetesen fos vagyok, ezt meg kell vallanom. Amúgy Igazából, azt magyaráz meg, hogy lehet az, hogy nekem kétszer több sorom van, és mégis a pontszámaink alig különböznek. hát engem vigasztalnak. Azért van több táncosom is. Tényleg, én miért kapok csak egy táncot? Hozzám jöttek felvidítani. Több ilyen táncot kezdit akarok. Nincs rá keret, szegények vagyunk. Nem telik táncos gecikre. Nem telik pénzre. Olyan csórok vagyunk, hogy pénzre gyűjtünk. Mi a franc? Levittük az egészet. Most még, azért ez már elég baszott gyors. De az a vicces, hogy idáig soha nem jutottunk még el. Nem, ez egy teljesen ismeretlen szint. Tehát ez a live lesz a bizonyíték annak, hogy milyen zseniális játékosok vagyunk. Nem. Ez szigorúan lesz a bizonyítéka, hogy először is mennyire nem értünk a szórakoztatáshoz. A másik, hogy Erik utálata mennyire összefog minket. Igen, az Erik utálata az mindenkiben közös. Igen. Ez benne. Szerintem még Erikben is, tehát. Nem, szerintem Eriket mindenki utálja magán kívül. Mert ő nem tud magáról. Ha Erik ismerni magát, akkor rühelné, mint a szart. Vidd már a büdös picsába, nem tudom forgatni, mint a génhulladék. De én meg nem tudtam berakni. Gratulálok, fos tartály. Most harcál. Akkor egy géntemető vagy, Feri, hogy hihetetlen. Megint te rontottad el az egészet. Anyád rontotta. Anyád anyázik adás közben. Anyád az... Jaj, de az tényleg igaz. Picsába, jó tussé. Gratulálok. Miért Nem tudtam máshova rakni, mert megint elbasztod a helyemet. Hoppá. A kurva anyádat! Nem tudom, figyelek arra, hogy én nekem van kéne, hogy ne szarlak téged. Ha jó kurva anyádat, Feri. De még helyrehozható. És ezt maximális tisztelettel mondtam, hogy a jó kurva anyádat. Az, hogy ezt már nem tudjuk helyrehozni, konkrétan meghalunk. Mit vártál? Már az arany szinten vagyunk. Ami nem tudom, hogy mi a faszt akar, de Várjál, és ha nem halunk meg? akkor is meghalok. Már felkészültem, eladtam minden ingóságom, ne vedd el ezt tőlem. Mennyi ingóságod volt neked? Ne, 140 forint. Egy darab szart, ugyanaz. Fölrakod vaterára, hogy egy darab szart. És nyilván nagyon kapnak az emberek arra, hogy szar eladó. Ja, hogy ide tehettem volna. Hát, Ja. ja, Ez milyen gyors. nem tudom. De ijesztően gyors. Tudod mi az ijesztő még, hogy nem nagyon tudunk lejjebb jutni. Az bassza meg. Illetve még Christian, az is ijesztő. Christian kurva ijesztő. Christian kibaszottul félelmetes. És szerintem very wise hogy nézze. Nem tudom. Hát tudti. Ezt rossz helytettem, most kell majd még egy pirosat. Látom, hogy Christian a banknak dolgozik, és amíg vajék vissza nem fizetik a fűtésszámlának az elmaradását, addig kötelezően néznie kell azt a barmot. Menj onnan, menj onnan. Ah! Köszönöm. Elmentem onnan!
Na látod, akkor befogod a szádot. Ja, hát itt úgyse lesz sor, oké. Hú, hát meddig fogunk még élni szerintem? Azt az egyet levisszük, és totálisan nyert ügy. Egy kérdésem van, most ugye nem fog jönni több pilot. Nem, teljesen esélytelen. Na, büdös picsa. Oké, meghaltunk. Még egy sor, ajaj. Oké, Mario Ice. Igen, jöhet. This fucking combat. Na